Régi, de ma is aktuális mondás, hogy az idő pénz. Hiszen a radiológus mindennapi munkája során nem csak arra törekszik, hogy minél minőségibb munkát adjon ki a kezéből, hanem arra is, hogy egységnyi idő alatt minél több esetet lezárjon. A következő videóban néhány olyan egyszerű trükköt szeretnék nektek bemutatni, melyek segítségével egy-egy eset leletezési idejéből értékes másodperceket tudtok lefaragni. Bízom benne, hogy ha megfogadjátok a tanácsaimat, akkor még hatékonyabb leletezőkké fogtok válni. Kezdjük az esetek elvállalásánál. Valószínűleg ti is úgy szoktatok elvállalni egy-egy esetet, hogy a kurzorral a bal felső sarokban navigáltok, és minden egyes alkalommal, amikor új esetet szeretnétek elvállalni, rákattintotok a kiválasztás gombra. Ehelyett én azt javaslom, hogyha például jobbkezesek vagytok, és azzal irányítjátok az egeret, akkor a bal kezetek az F9-es, illetve az Enter gombok környékén pihenjen, hiszen így a következő esetet ezek egymás után való lenyomásával sokkal gyorsabban el tudjátok vállalni. Némi időt spórolhatunk egy eset lezárása és a következő eset elvállalása között is. Ha megírtuk a leletet, és a visszajelző űrlapot megfelelően kitöltöttük, mutatom, akkor ezt követően vagy gyorsan nyomjunk 3 darab Entert, vagy nyomjunk meg az F9 és Enter billentyűk kombinációját, és a következő eset letöltése automatikusan elindul. Hogyha elég gyorsak vagyunk, akkor az eset listánknak nem is lesz ideje felvillanni. Nézzük. És egy pillanatra felvillant az esetlistánk, de a következő eset már be is töltődött. A sablonokról korábban már beszéltünk, de úgy gondolom nem árt ezt a témát még tovább boncolgatni, hiszen a leletezési időt mérő óra elleni harcban a leghatékonyabb fegyverünk a személyre szabott, jól definiált sablonok. Például ne csak PA mellkas sablonunk legyen, hanem készítsünk kétirányú mellkasröntgen sablont, PA és kétirányú munkaalkalmassági sablont, fekvő mellkasröntgen sablont, onkológiás kontrollmelkasröntgen sablont, sőt, ajánlom a traumás mellkas sablont is, amiben szerepel a PTX nem differenciálható sor, illetve a kétirányú borda felvétel leírás is. És ne felejtsük el a vélemény előre megírását sem. A Terrasi jelenleg sajnos nem tárolja pecsétszám alapján a lelet sablonjainkat, ezért úgy gondolom, hogy érdemes kedvenceinket egy Excel táblába letárolni, és ahol a legtöbbet dolgozunk, ott egyesével felvinni őket az adott munkállomásra. Segítségül megosztom veletek az én saját Excel táblámat, az erre mutató linket a videó leírásánál megtaláljátok. Mivel a Terrasit általában egyedül használja az orvos, óriási segítség lenne, hogyha a beépített beszédfelismerő rendszer megfelelő módon működne. Sajnos ez nem így van, úgyhogy amíg ezt a problémát a programozók megoldják, az a rossz hírem van, hogy azok a kollégák, akik gyorsan és kevés hibával dolgoznak, gépelnek, azok mindig előnyben lesznek a többi kollégával szemben. Itt is meg kell említenem, de majd egy külön videóban foglalkozok a speciális, úgynevezett gamer egerekkel, amikkel további időmegtakarítás érhető el. Most előjáróban csak annyit szeretnék nektek bemutatni, hogy én például ezzel az egérrel gombnyomásnyira tudok esetet elvállalni, esetet lezárni, vagy ami sokkal szembetűnőbb, hogy például ezt a képet gombnyomásra tudom tükrözni, forgatni, invertálni, de ezzel az egérrel a sablonok aktiválása is lerövidíthető körülbelül 50%-kal. Néha előfordul, hogy a leletíró monitoron a szöveges eredmények mezőben egészen jó iránydiagnózisok, ONO kódok vagy olyan szövegek találhatóak, amiket én a leletírás során fel tudok használni. Én azt javaslom, hogy ezeket bátran másoljuk ki. Például jelen esetben itt azt látom, hogy bal csukló és kéz kétirányú felvétele készült, tehát ahelyett, hogy én ezt a szöveget most begépelném, egész egyszerűen csak kijelölöm, rákattintok az egér bal gombjával, áthúzom a lelet szerkesztő mezőbe, és így átmásolódott, tehát ezzel értékes másodperceket spóroltam meg. Az is ösztönző lehet, ha valamilyen módon számon tartjuk, hogy hány esetet zártunk le. Ennek legegyszerűbb módja, hogyha hozzám hasonló módon strigulázunk, csak sajnos ezzel a papírral az a baj, hogy a nap végén már nem lesz meg. Természetesen vannak erre más módszerek is,
Ezt a következő szegmensben szeretném nektek bemutatni. Az első módszer, hogyha a Terashi mappán belül kiválasztjuk az RM mappát, ezen belül az Image Storage mappát, és itt annyi mappát fogunk látni, ahány esetet a legutolsó bejelentkezésünk óta lezártunk. Tehát jelen esetben én a legutóbbi bejelentkezésem óta 3 esetet zártam le, itt látható a lezárásnak a pontos órája, illetve perce is. Természetesen, hogyha itt esetleg 20 vagy 50 vagy annál több mappa lenne látható, akkor ugye azokat már szemre nehéz megszámolni. Ilyen esetekben a bal alsó sarokban láthatjuk az elemszámot, és ez megegyezik az elmúlt időszakban lezárt eseteknek a számával. Egy másik módszer, hogyha bejelentkezünk a terashi.hu weboldalra, és itt a statisztikák menüpont alatt lekérjük egy adott időszakra vonatkozó adatainkat. Lekérhetjük 1-2 napra, hétre, vagy akár teljes hónapra is. Tehát egy másodperc itt, 2 újabb másodperc ott, és a nap végén akár több percnyi időt is megspórolhatunk, amit vagy arra tudunk fordítani, hogy munka közben egy kicsit szusszanjunk, vagy pedig arra, hogy egységnyi idő alatt még több esetet vállaljunk el. Remélem tetszett ez a videó, és a következő alkalommal is velem fogtok tartani, amikor is megmutatom nektek, hogy akkor részletesen mire való ez az űregér, vagy gameregér, illetve hogy hogyan tudja a munkánkat felgyorsítani ez a csupasz billentyűzet. Tartsatok velem akkor is. Sziasztok!